Nagyváradon szervezték az idén a villamos vezetők Európa-bajnokságát. 19 országból összesen 25 csapat vett részt az elmúlt hétvégén. A 10. alkalommal megrendezett megmérettetésen a bécsi tömegközlekedési vállalat 2 fős csapata ért el a legjobb eredményt. 19 ország városainak a részvételével tartották meg Nagyváradon a villamosvezetők Európa-bajnokságát. A nem mindennapi versenyen Romániát Nagyvárad képviselte, míg Magyarországról, Szegedről és Debrecenből érkeztek résztvevők. A szombati megmérettetés előtt a 2 főből, egy női és egy férfi villamosvezetőből álló csapatok lehetőséget kaptak arra, hogy kipróbálhassák a számukra ismeretlen Astra Impero villamosszerelvényeket. 1-2 óra hossz, amit most rendelkezésünkre bocsátanak, igazából arra lesz jó, hogy holnap a versenyen ne újdonságként hasson ránk. Például, amit otthon vezetünk villamost Debrecenbe 2 típust, az egyik az pedálos, pedállal adjuk a menetet, itt csak arra lehet, tehát jobban hasonlít az újabb kaf típusú villamosokhoz, viszont ott az eltérés, még az éberségit simogatni kell, itt nyomkodni kell folyamatosan, és például az Astra típusú villamosnál mi lesz a verseny, ott egy picit talán ez a funkció nehezebben működik, és meg kell szokni, hogy meg ne álljunk az éberségével. A versenyt 2 fordulóban a Szent László templom és a Fekete Sas palota közötti simpáron szervezték. A résztvevőknek összesen 6 feladatot kellett időre teljesítsenek. A feladatok között vészfékezés, tűzoltó gyakorlat és különböző ügyességi próbák voltak. A közönség számára a leglátványosabb versenyszám a villamos biliárd és a villamos teke volt. A komoly vezetéstechnikai tudást, precizitást igénylő feladatok sok nehézséget okoztak több csapatnak is. Magának a járműnek az ismerete, ahhoz való alkalmazkodás és a feladatok nem a hétköznapi forgalmi szituációkat imitálják, tehát olyan feladatokat kell végrehajtanunk, ami nem fordul elő túl gyakran szerencsére a munkánkban. A versenyt végül Bécs csapata nyerte. Összesítésben a második és harmadik helyen Göteborg és Prága csapatai végeztek. A Károly Éva Rozália és Leonte Onica összetételű nagyváradi csapat a végén a 14. helyen zárta az Európa-bajnokságot.